Sziasztok! A mai videóban persze én Boli vagyok, pedig Jóci. A mai videóban egy ivóverseny lesz, hogy húzunk egy kártyát, ebből is azt kell innunk. Itt van a poharunk, nekem persze violettás, persze a repülős. Akkor kezdje, Jóci. Húz egy kártyát, és azt kell innia. Mindegyik kétszer lesz. Mi az? Ez víz neki. A vízet fog most inni. Itt a nektar üvegben a víz. Itt. Most én hozok. Légy vagy ő is a vizet. Én is a víz. Majd ami már volt, azt ki kell húznunk. Azt ki kell raknunk. Azt már én meg... Te is kivitted a vizet? Itt van a víz? Jó, van, akkor hármat egy. Úgy. Megvan. Itt már meg gyorsabban. Na most lát. Ez lehet, hogy egy kicsit elő, és akkor lehet, hogy a közepén abba fogja hagyni, úgyhogy bocsánat, azért már nem nagyon sokat tud. Tudjuk, hogy egy zacskóba tesszük, de nem szeret. Nézzétek, amúgy nem mutatom, hogy víz van persze. Megyet is fogunk húzni. Egyszer. Meg kólát is. Ebben nagyon kevés van. Úgyhogy... Betittem! Jó, akkor most húz még egyet. Itt van most már a tesó. Sés már! Ja, jó, bye. Megy! Itt van a testvéremnek a megy, amit véletlenül, hogy hoztam ide, fölráztam. Úgyhogy nem fog kifészni. Jó. Itt a mennek és öntöm is. Érdekes volt. Minden finom meg. Ez befög ide befög. Na várjátok, most én húzok. 7 éves Metin. Kóla! Nem tudom most nektek, hogy ott van a kóla. Nem látszik nagyon biztos. Kóla, szóla. És akkor én mutattam, itt a kóla. Ja. Ez persze nem fog kidurranni, mert ebben már alig van. Ja. Ez persze. Várjál. Na, csak a másik kóla van hátra. Egyáltalán. Megvan 2 pont nekem. Helyes. Egy tusamanus. Van 1 pontom, meg van még egy Jócinak, meg 2 darab 0 pontja. Számomra mi a cím? Szeretjétek? Azt már gyorsan ivott. Én gyorsan ivok. Izéd már, mert mindjárt lemegy a kamera. Még maradt hátra, megy is a másik körül. És én most mennyit akarok húzni. Persze. Itt volt ott! Siess gyorsan! Hogy? Mi az? Ez kóla. Nem volt ott olyat inni, és folyahaszam. Gyerünk már, kólát fogsz inni és kész. Csak az utolsó kártyám a megy. Tudtam, hogy a megy. Na tolja! Jó, öntsi magadnak. Nem az egészet gondolom. Gondolom nem az egészet fogod odaönteni. És itt a megy nekem is. Most már tolja. Mindketten intunk mindent. Már én is ittam vizet. Ittam én is kólát, ittam én is megyet. Krisztesen most ide nyugatot ugyanígy itta.
Mert egy picit nem tudom. Bocsi, én ilyen picit ittam. És ilyen törzsöt. Én meg ennyit öntöttem, és mégis jösszem. Én ennyit. 1-0, most összeszámoljuk a pontokat. 0-3. Na, én győztem ebbe a versenybe, úgyhogy köszönjük, hogy megnéztetek, ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornánkra, sziasztok!